Szeretem az iPad-et. Mert rengeteg minőségi kiegészítő közül tudok válogatni. Tíz órás üzemideje, egész nap tart. Sunrise, there's a fire in the sky. Never been so happy, never felt so high. And I think I might have found me my own kind of paradise. This champagne shore washing over me. It's a sweet, sweet life. Mert az App Store-ból rengeteg játék közül tudok válogatni. One day you could be as lost as me. De a legjobb, amikor legyőzöm a tesómat. És a hosszú utakon sem unatkozok. Az iPhone-nal készített fotók azonnal átkerülnek iPad-re. Ahol pár mozdulattal még szebbé varázsolhatom azokat. Nem csak az egyetemisták életét könnyíti meg. És még a női táskába is belefér.